Köves Lomó vezető, Rabbi, a Start Plus első vendége. Jó reggelt kívánom! Jó reggelt kívánom! És ugye több témánk van, de talán kezdjük a, hát nem tudom, ami talán a legérdekesebb vagy a legizgalmasabb. Van egy dokumentumfilm, amelyet az Egyesült Államokban egy filmfesztiválon, egy dokumentumfilmfesztiválon mutattak be, ami Szegedi Családról szól. És ugye mi a felvezetőben azt mondtuk, hogy tulajdonképpen ez olyan, mint amit hétköznapi nyelven azt szoktuk menni, hogy valakinél mondjuk így fellelhető vagy felfedezhető, hogy a pálfordulás. A Szegedi Család esetében ez hogyan működik, vagy működött, mit mutat be ez a dokumentumfilm? Ugye a Jobbik korábbi alelnökéről van szó. Ugye ebben a történetben nagyon nehéz szerintem egy teljes képet mutatni, amikor egy ilyen dokumentumfilmek nekifutnak, akkor nagyon jól kell elhatározni, hogy mit akarnak bemutatni, mert ebben a történetben legalább három szál van az én megítélésem szerint. Az egyik az egy politikai szál, tehát egy ilyen külföldi producer által készített film megpróbálja bemutatni Magyarországot és a Jobbikot és a Jobbiknak a szélsőségességet. A másik pedig egy vallási szál, tehát az, hogy egy vallás etikai szál az, hogy az ember meg tud-e térni, hogyan történik egy ilyen pálfordulás, vagy egyáltalán egy ilyen megtérést hogyan kell értelmezni. És aztán van egy nagyon személyes szál, és ez pedig számomra a legmegérintőbb, a Szegedi Család nagymamájáról, aki holokauszt túlélő, és aki maga is részt vesz a filmben, legalábbis a család által készített házi felvételeken. Ő az, aki 25 évesen volt Auschwitzban, és aki végig csendben figyelte, hogy a kisunokája hogyan lesz egy szélsőjobboldali antiszemita pártnak a egyik vezető alakja. Ez volt a felvezetés. Igen, ez volt a felvezetés, mert hogy Vízin Balázs kollégánk egy atlantai tudósítást küldött, és most akkor ezt nézzük meg közösen, és innen folytassuk, hogy önöknek is egy kicsit több képe legyen erről a filmről. He was a product of his society and egy eredményes pártag volt, amíg fel nem ismerte, hogy zsidó származású. Úgy érzem, a végére megváltozott. Mondja ez az amerikai néző a Szegedi Családról készült film vetítése után. Az egykori jobbikos politikus történetéről brit filmesek magyar közreműködéssel készítettek dokumentumfilmet. Holott álltam a krematóriumnál, hogy ez az ő sírjuk. A Szegedi Család sorsfordulatát bemutató életrajzi filmet New Yorkban mutatták be először az amerikai közönségnek. Ezekben a napokban pedig a világ egyik legnagyobb zsidó filmszemléjén, az Atlantai Zsidó Filmfesztiválon láthatják a nézők. A szervezők a történet jelentősége és aktualitása miatt érezték fontosnak, hogy műsorra tűzzék a dokumentumfilmet. Keep Quiet is a story of a right-wing. A Maradj Csendben című film egy magyar szélsőjobboldali politikusról szól, aki több évnyi holokauszt tagadás és antiszemita megnyilvánulások után ismeri fel, hogy ő maga is zsidó. Sőt, hogy holokauszt túlélők is vannak a felmenői között. Mindez egy drámai, figyelemre méltó változást hoz létre benne. Másrészt adott a politikai környezet, nem csak itt az Egyesült Államokban, hanem szerte a világon. Az Európában is növekvő nacionalizmus és antiszemitizmus miatt ez a film nagyon lényeges és nagyon időszerű. Egy sokkoló történet, amiben az igazság néha megrázóbb, mintha fikció lenne. Ezért gondoltuk, hogy ez teljes mértékben érdekelni fogja a közönséget, mondja a fesztivál igazgatója. A Maradj Csendben című alkotás mellett senki nem tud elmenni szó nélkül. A film sokkolta az amerikai nézőket. A film főszereplője hitelesnek tűntem, úgy gondolom, ezt majd az idő dönti el. Túl korai még megmondani, hogy egy ilyen változás lehetséges-e, mondja ez a néző. A nagymamája segíthetett neki megváltozni, annak ellenére, hogy nem élt zsidóként, sőt eltitkolta azt. Végül belátta, hogy el kell mondania. Ez segíthetett neki a változásban, magyarázza ez a másik néző. Azt hiszem, egy igazi sorsfordulatot láthattunk ennek az embernek az életében, ami viszont még csak a kezdet számára egy hosszú úton, véli ez a férfi. Szegedi Család története felrázza a közönséget. A moziból kilépve hosszas beszélgetésekre ad okot. Keep Quiet is a very tough film. A Maradj Csendben egy nagyon kemény film. Tudja azt, amit egy ilyen fesztiválon látni szeretnénk. Sok kérdést vet fel időnként, többet, mint ahány válasz születik. Inspirálja és gondolkodásra készteti a közönséget. Sokan például felteszik a kérdést, hogy a főszereplőben lezajló drámai fordulat valóságos-e. Szélsőséges antiszemitából hogyan tud vallásos zsidó lenni. Kemény film, ami meglepi és sokkolja a nézőket, miközben rengeteg kérdést vet fel. Az idei Atlantai Zsidó Filmfesztiválra 24 országból 75 film érkezett, amit több mint 500 alkotás közül válogattak ki.
Ugye itt az egyik néző úgy fogalmazta meg, hogy szerinte a film főszereplője hiteles, de majd az idő eldönti, hogy ez a változás mennyiben végleges. Azóta tartják a kapcsolatot? Ön hogy látja? Ugye 2012-ben volt, hogy Szegedi Csanádról kiderült a pártársai szorgos munkájának köszönhetően, hogy zsidó a nagymamája. Ilyen értemben, tehát vallásilag ő is zsidó, és akkor nem sokkal ezután ugye ez a dolog tovább kulminálódott, és keresett meg engem. Az elmúlt 5 évben azt gondolom, hogy egy elég hosszú utat tett meg, és ezen az úton továbbra is jár, igen, a kapcsolat az továbbra is megvan, jár a zsinagógában, részt vesz különböző ilyen tanulókörökön, próbálja segíteni a közösséget, és ami azt gondolom, hogy a legfontosabb, és ezt emelném ki, hogy Szegedi Csanád az elmúlt 2-3 évben azt csinálja, hogy elmegy gimnáziumokba, fiatalokhoz beszél arról, hogy az ő történetében mi a tanulság, és milyen az a közeg, amiben az ember akár észrevétlenül is, de a gyűlöletteli eszméknek a hívévé válik, és ez miért nagyon káros, elsősorban a saját magára nézve. Most a hitelesség kapcsán szerintem érdemes egy pillanatra magának a filmnek a kontextusában még egy kicsit visszatérni a nagymamára, mert szerintem az elsődleges kérdés itt nem az, hogy Szegedi Csanád őszinte vagy sem, mert ezt valóban az idő dönti el. Én azt gondolom, hogy nyilván amennyire szubjektíven meg tudja ítélni őszinte. Az elsődleges kérdés az, hogy a nagymamának a története, az a borzasztó magyar valóság, amiben egy holokauszt túlélő Miskolcra visszamegy, és aztán 1956-ban, amikor látja a kiújult antiszemitizmust, úgy dönt, hogy ő eltitkolja a saját családja elől, hogy ő zsidó, és ebben az eltitkolásban ő minden nap újra és újra, ebben a nagy csöndben újra és újra átéli ezeket a borzalmakat, és valahogy ennek a tudatalatti átadása, és itt már nagyon mély pszichológiai fejtegetésekbe mehetnénk, eljut oda, hogy aztán a kisunokája pont ezeknek a borzasztó eszméknek lesz a híve. És azt gondolom, hogy ez egy olyan tanulság, ami mindenki számára nagyon fontos, független attól, hogy a saját családjában vannak ilyen történetek, vagy nincsenek. Akik ismerik a magyar zsidó közösséget, azok tudják, hogyha nem is ilyen szélsőségesen, de a legtöbb magyar zsidó családban ma azért, akár a sajátomban is, ez volt a történet. Hál' Istennek a legtöbben nem lettek jobbik hívők, vagy jobbik aktivisták, de az, hogy a nagyszülőket, az én nagyszüleimnek a korosztálya a holokauszt után eltitkolta a saját gyerekeik, tehát a szüleink korosztálya elől a zsidó származásukat, és az egész történetet, és aztán ez a tabu, ez mi mindenhez vezetett, azt gondolom, hogy ez egy fontos tanulság, és olyan tanulság, ami szerintem mindenki megszívlelhet a saját családja, vagy a saját története az kapcsán. Az ő története, mert mi Szegedi család története, akár politikailag, akár nem politikai nézve, de egyedi? De azt gondolom, hogy ez elsősorban nem egy politikai történet. Ugye a politika az arról szól, amikor valaki egy politikai mozgalom élén, vagy egy politikai mozgalom keresztül meg akarja változtatni a társadalmat, vagy valamit a saját hite szerint el akar érni a társadalomban. Ugye a Szegedi család kilépett a Jobbikból, és nincsenek politikai ambíciói, legalábbis tudtommal, és ezért én szerintem elsősorban nem politikai kontextusban mérhető. Az, hogy egy politikai párt, mondjuk egy hasonló fordulás vagy pálfordulással egyszer csak azt hirdeti, hogy megtért, az egy következő. Mint a Jobbik ugye most tesz, hogy levágja ezeket a tévejedéseit a pártnak. Kérdés, sikerül-e a tagságot is lecserélni, vagy a tagság ezzel részét? Kapcsolatban, ezzel kapcsolatban szerintem érdemes ezt a két történetet valóban egymás mellé tenni, és összehasonlítani, hogy mi a különbség a kettő között. Az egyik az, hogy az egyik az egy személyes történet, a másik meg egy politikai mozgalomnak a története, ami óriási különbség. A másik pedig az, hogy maga a megtérés, az egy katarzissal kell, hogy járjon, ahhoz kell, hogy legyen egy történet. Amikor megkérdezik Szegedi Csanádot, hogy te miért változtál meg, akkor el tudja mondani azért, mert kiderült rólam, hogy én tulajdonképpen a saját gyűlöletemnek a tárgya vagyok, szembe kerültem saját magammal, megtapasztaltam, milyen az gyűlöltnek lenni, és ebből levontam a következtetéseket. Egy olyan megtérés, amiben nincs történet, hanem csak egyszerűen csak arról szól, hogy hát még egy pár embert meg kell győznünk a saját arra, hogy szavazzanak ránk, és azért most egy kicsit maradjunk csöndben, érdekes, hogy ez rímel a film címére, maradjunk csöndben, az nem egy megtérés, mert ott nincs történet. Tessék már elmondani, hogy mi okozta ezt a változást. Ja, hogy még legyenek választók. Az nem egy változás, ott nem lehet valódi változásról beszélni. És itt nem az őszintesség a kérdés, hanem az, hogy valóban lett-e változás, vagy sem. És ez a második nagy különbség. A harmadik nagy különbség pedig az, hogyha egy politikai párt valóban megváltozik, és úgy megváltozik, hogy az egész fundamentuma megváltozik, és azért a Jobbiknak az elmúlt 15 évben a
fundamentuma volt a gyűlölet, és ez szerintem nem, ez nem egy mellékes ilyen csibészség volt, hanem ez volt a lényeg, ezzel kerültek a porondra. És ők mostantól azt mondják, hogy most már nem gyűlölködnek, akkor kérdés az, hogy van-e még szükség a Jobbikra, ha ők személyesen másképp gondolják, csináljanak esetleg egy másik pártot, vagy a új elveiknek megfelelően próbálják megpromotálni magukat. A film mellett mindenképpen beszéljünk még az Arany Jeruzsálem fotókiállításról, amit ma nyitnak meg, már csak azért is, mert egy kiváló ATV-s fotós kollégánk fotói is láthatóak Jeruzsálemről. Mit kell még tudni erről a kiállításról? A kiállítás az IKI-ben, tehát az Izraeli Kultúrás Intézetben, a Paulai Ede utcában nyílik meg ma. És tulajdonképpen arra igyekszünk fölhívni a figyelmet ezzel a kiállításra. Az elmúlt egy évben több olyan nemzetközi megnyilvánulás is volt, annak kedves nézők emlékeznek az UNESCO-nak egy olyan nyilatkozatára, amiben tulajdonképpen kétségbe vonta a zsidók történelmi kapcsolatát Jeruzsálemmel és a templomheggyel. Aztán itt volt a tavaly évvégi ENSZ biztonsági tanács döntés, aminek alapján gyakorlatilag az, aki ma a jeruzsálemi óváros zsidó negyedében lakik, az telepes és jogtalanul teszi, amit tesz. És azért arra akarjuk fölhívni a figyelmet, hogy itt van egy történelmi ív ennek a dolognak, és hogy már a dolog sokkal összetettebb annál, mint ahogy azt a világpolitikában nagyon sokan értelmezik. Úgyhogy javaslom mindenkinek, hogy menjen el, ha nem is tud, esetleg ma délelőtt, következő hetekben megtekinthető ez a kiállítás. Köszönjük szépen, hogy itt volt. Egy rövid reklám után Finn filmnapokkal folytatjuk.